A Magyarok Kenyere Program búzaszentelő ünnepségét Nyékvárkonyban tartották meg a szlovákiai agrárkamara szervezésében. A csollóközi gazdák kedvező időjárásban és jó termésben bíznak. Az egyházi vezetők megáldották a búzatáblát, és Isten áldását kérték a termésre. Megáldjuk az idei termést, az idei földnek a termését, az Atya, a Fiú, a Szentlélek nevében. A szlovákiai gazdáknak nagy konkurenciát jelent az olcsó behozatal, elsősorban az ukrán gabona. Ezzel szemben a mezőgazdászok egyelőre továbbra sincsenek védve, ami megnehezíti az értékesítést. A hazai gazdák raktáraiban áll a tavalyi gabona. Olcsó ukrán gabona azért az megjelenik a piacon, és hát a gazdálkodóknál, ha nem tud elérni terméshozamot 7 tonna körül, akkor nehezen tudja költségeit fedni. Ukrajnából, hogy a behozatalt az Európai Unió valami módon leállítja, tehát ezt várnánk. A déli országokban ott nagy volt a szárazság, tehát a kereskedők is most már kezdik a gazdákot járni, szeretnének szerződést kötni, hogy legyen biztosítva az a termény, amit feldolgoznak, vagy amivel kereskednek. A nyékvárkonyi gazdák búzát és sörárpát is vetettek. A búza esetében a terméshozam egyelőre bíztatónak ígérkezik, a sörárpa viszont gyengébbnek mutatkozik. Remélik, hogy a felvásárlási árak is magasabbak lesznek, és jobb áron tudják értékesíteni a gabonát. Főként kenyérbúzát termelünk utóbbi 2 évben. Reméljük, hogy júniusban nem lesznek nagy esőzések, és a minőség is megmarad. Erős a növény, nagyok a kalászok. Reméljük, jól kitelnek a szemek is, és nem lesznek nagy hőségek a június végén, és bízunk a minél nagyobb hozamban. Ha magas lesz a hozam, és legalább a mostani árak megmaradnak, akkor azért lehet számítani, legalábbis gabonatéren, búzát értem, lehet számítani elég jó évre. Adj, Uramisten, dús aranykalász, hozzon az új nyár gazdag harapást. Az ünnepségen részt vett Richard Takács földművelési miniszter is, aki örömét fejezte ki, hogy van, ahol még őrzik a hagyományokat, és értéket jelent a termőföld. Ja si myslím, že okrem úlohy ministerstva toho, aby zabezpečilo čo najviacej našich potravín kvalitných, dostupných za rozumnú cenu a nastavilo celé procesy pre podporu poľnohospodárov, tak myslím si, že úlohou je aj podporovať a riešiť a podporovať rôzne podujatia aj takéto. A pevne verím, že aj prostredníctvom našich rôznych dotácií cez ministerstvo budeme vedieť do budúcna podporiť takéto krásne podujatia. Az uniós agrárpolitikában egyelőre a gazdatüntetések ellenére sem sikerült jelentősebb áttörést elérni. Abban azonban van változás, hogy a zöldítést ki lehet váltani hüvelyesekkel, így a gazdák nem veszélyes gyomnövényeket termesztenek. Az idei jó termésre azért is szükség van, hogy a gazdák felajánlásokat is tudjanak tenni. Tavaly a Magyarok Kenyere Programban 220 adományozó volt. A 75 tonna búzából 30 tonna lisztet őröltek, amit óvodáknak, iskoláknak, szociális otthonoknak és rászoruló családoknak ajánlottak fel.